Van. Nekem a Trabant jobban tetszik. CRX ellen. Remélem a Trabant megy jobban. Trabi. Kis Trabi. No, Istenem, a szotáknak odaadták az autót, gyerekek, egy motoros ne üljön be egy autóba gyorsulni. Hát ebből mi lesz? Hát azt hiszem, hogy 2 keréken van, azt közben meg 4-en. Já, Istenem! Na nézzük! Elnéztem. 5 óra jobban megy neki. Na, akkor hölgyeim és uraim, ez volt a 2 utolsó menet.